Sziasztok, Értes Erik vagyok. A Wurlitzer filmajánló rovatát, a bámulót halljátok. Mára a High Fidelity, magyarul Popcsajok stb. Című bőkétórás amerikai vígjátékot ajánlom a figyelmetekbe. A film főszerepeiben a Szerelem a végzetem című klasszikusból is ismert John Cusack, valamint a Rock-Sully, Holiday és Jumanji filmek sztárja Jack Black látható. Popcsajok stb. A kissé ügyetlen, ám rendkívül közvetlen és barátságos Rob történetét meséli el, aki lemezbolt tulajdonosként napjait zenemániás vásárlók társaságában tölti, miközben szabadidejében igyekszik megfelelni barátnője, Laura elvárásainak. Amikor azonban a nő váratlanul véget vet kapcsolatuknak, Rob kénytelen számot vetni múltjával és felülvizsgálni mindazt, amit addig a szerelemről és saját magáról gondolt. Férfi végül úgy dönt, felkeresse azokat a nőket, akik korábban szintén szakítottak vele, hogy megértse, miért futnak már 10 éves korától kezdve folyamatosan zátonyra a kapcsolatai. A vígjáték középpontjában Rob önismerethez vezető útja áll. A férfi kezdetben arra törekszik, hogy megértse a nők igényeit, viselkedését, gondolkodásmódját és érzelmi világát, ám idővel kénytelen saját magával is szembenézni. Fel kell ismernie, hogy személyisége és korábbi döntései milyen mértékben formálták és befolyásolták múltbeli kapcsolatait. Popcsajok stb. A férfi és női nézők számára egyaránt szórakoztató élményt kínál. Készítők mindkét nem viselkedését őszintén és kritikus szemlélettel ábrázolják. Bár a film elsősorban Rob perspektíváján keresztül mutatja be az olykor nehezen értelmezhető női reakciókat és szeszélyeket, viszont az alkotók nem mulasztják el a főhős, valamint a lemezboltban dolgozó férfi barátai hiányosságainak humoros és önironikus bemutatását sem. A vígjáték készítői az összes szereplőt sztereotipikus vonásokkal ábrázolják. A John Cusack által megformált főszereplő Rob kezdetben az önsajnálatba merülő férfiak karaktertípusának megtestesítője, aki kudarcaiért kizárólag korábbi partnereit teszi felelőssé. Rob negatív jellemvonásait olyannyira felnagyítják, hogy már a nyitó jelenetekben ironikus megvilágításba helyezve látjuk őt. A film első 10 percében sajátos rangsort állít össze korábbi kapcsolatairól, amelyben azt az 5 nőt mutatja be a nézőknek, akiket szerelmi csalódásaiért hibáztat. A Jack Black által játszott munkatársa Barry viszont a látszólag öntelt és magabiztos férfiak karikatúrája, akinek felszínes magabiztossága mögött valójában erős megfelelési vágy húzódik meg. Ezen kívül egy másik kollégája Dick, a visszahúzódó önértékelési problémákkal küzdő férfiak karaktertípusát jeleníti meg, aki kezdetben nehezen találja meg a hangot másokkal, különösen a nőkkel. A Popcsajok stb. Nem egy szokványos bugyuta vígjáték. A nézőknek nem kell tartaniuk a felszínes karakterábrázolástól, hiszen a főszereplők jelleme a történet előre haladtával fokozatosan kibontakozik és egyre árnyaltabbá válik. A film további különlegessége, hogy a készítői nem csak a karakterek fejlődésével, hanem saját narrációs technikával is árnyalják a történetet. Robot nem csupán szereplőként látjuk, hanem narrátorként is, aki végigkíséri az eseményeket, és időről időre a kamerába tekintve, dokumentumfilmes interjúkat idéző módon közvetlenül a nézőkhöz fordulva kommentálja a történéseket. Az alkotók az ötletes elbeszélői megoldással egyszerre szeretetik meg a nézővel az esendő főhőst, és teszik még közvetlenebbé és átélhetőbbé a történetet. High Fidelity-t, magyarul Popcsajok stb. Című vígjátékot megtekinthetitek a Disney Plus kínálatában magyarul és angolul is.